mutatni az eredményt, még ők se tudják, mert örülni volna. Na, gyertek lányok. Hova rohantak? Na, tehát mondom akkor a Supergirls csapata, Supergirls csapata lett az 5. helyezett ezen a versenyen. Megkapáltuk a díjakat. Supergirls piros pomponos csapat lett az 5. helyezett ezen az országos akrobatikus pompon-versenyen. És a Jam Girls kék pomponnal ők lettek a 3. helyezettek.